Üdvözlök mindenkit a mai matematikai alapok órán. Az első tananyag bemutatására kerül sor. Elsőként a százalék, ezrelék, százalékpont és bázispont bemutatása történik. A százalék felírható x per száz alakban, és látják, hogy x százalékként is írhatjuk. Két egymással kapcsolatban álló, azonos mértékegységű mennyiség arányának kifejezésére használjuk. Igen sok felhasználási területe van. Az egyik a rész-egész viszony. Például a cég árbevételének mondjuk 50%-át az A termék árbevétele adja. Felírható így is, hogy az A árbevétel per az összes árbevétel, ami 0,5, ha ezt megszorozzák 100-zal, akkor 50%. Növekedés vagy csökkenés leírására egy időben vagy térben változó mennyiség két különböző időpontban, esetleg helyen mért értékének aránya felírható százalékos formában. Például a cég 2018-as árbevétele 120%-a a 2017-es árbevételnek. Úgy is mondhatjuk, hogy a cég árbevétele 2017-ről 18-ra 20%-kal nőtt. Felírható úgy, hogy a 2018-as árbevétel per a 2017-es árbevétel egyenlő 1,2. Kamathozam növekedési ráta a következő rész. Például a bankbetét egy év alatt 8%-ot kamatozik. Felírható úgy, hogy 2018-as tőke per 2017-es tőke egyenlő 1,08-al. Összemérés is végezhető vele. Két mellé rendelt viszonyban lévő érték aránya mérhető. Például az A oktató 4%-kal több jeles érdemjegyet adott, mint a B oktató. Felírható úgy, hogy A oktató által adott jelesek száma per a B oktató által adott jelesek száma 1,04. Teljesítménymérésre is használható. Itt a tényleges és az elvileg elérhető maximális érték arányát nézzük. Például a hallgató 78%-os teljesítményt nyújtott a tantárgyból, ez felírható úgy, hogy elért pontszám per maximális pontszám egyenlő 0,78. Ezrelék. Az ezrelék x per 1000 alakban írható, és ha figyelünk, x ezrelékként mondhatjuk, figyelni kell a felírására, hogy az ezrelék milyen formában történik. Itt is akárcsak a százaléknál két egymással kapcsolatban álló, azonos mértékegységű mennyiség arányának kifejezésére használjuk, és a százalék tized része. Felhasználási köre megegyezik a százalékával. Amit még fontos megemlítenünk, az a százalékpont. A százalékban megadott mennyiségek különbségének kifejezésére használjuk. Például a jegybank az alapkamatot 5%-ról 2 százalékponttal 7%-ra emelte. Ugyanígy a bázispont is kiemelendő. Ezt is a százalékban megadott mennyiségek különbségének kifejezésére használjuk. A százalékpont század része. Példa, a jegybank alapkamatot 1%-ról 25 bázisponttal 1,25%-ra emelte. Következő témakör a hatványozás és gyökvonás, egész és tört kitevőjű hatványok. A hatványozásnál az enedik hatványt úgy értelmezzük az A számnak, ugye A az enediken, hogy egyszer A-t összeszorozzuk n-szer, az n tényezőt látjuk, felírható úgy is, hogy egyszer pi i egyenlő 1-től n-ig A. A pi a szorzást jelenti itt. Sokszor találkozhatnak vele a könyvekben ilyen formában. Következő a nulladik hatvány az A számnak. Ha n egyenlő 0 és A nem egyenlő 0, akkor A nulladikon egyenlő 1, egyébként, ahogy ismerjük is az összefüggés, bármely szám nulladik hatványa 1. A következő az A szám mínusz n-edik hatványáról szól. A mínusz n-ediken egyenlő 1 per A az n-ediken. Itt is meg kell persze tenni a kikötéseket. Végül az A szám 1 per n-edik hatványáról szeretnék pár szót ejteni, mégpedig azt tudjuk és ismerjük középiskolából is, hogy A az 1 per n-ediken, az egyenlő n-edik gyök alatt A. Ezek a kifejezések nagyon fontosak lesznek, és összefüggések a deriválásnál majd.
A hatványozás azonosságai kiemelés gyökér alól és bevitel gyökér alá a következő témakör. Azonos alapú hatványoknál a kitevőket ugye szorzásnál összeadjuk, tehát A az m-ediken szer A az n-ediken egyenlő A az m plusz n-ediken, osztásnál pedig kivonjuk egymásból. Hatvány hatványozásának azonosságai, ugye A az m-ediken és az az n-ediken, azt úgy is felírhatjuk, hogy egyenlő A az m szer n-ediken, tehát a kitevőket összeszorozzuk. A következő rész nagyon fontos, mert tört kitevőjű hatványról van szó, ezt nagyon sokszor fogják használni. A a p per q-adikon, az egyenlő A az 1 per q-adikon, és az a p-ediken, ez egyenlő ugyanúgy q-adik gyök alatt A a p-ediken, ami szintén egyenlő A a p-ediken, és az az 1 per q-adikon, és az egyenlő q-adik gyök alatt A a p-ediken. Azonos kitevőjű hatványos azonosságairól is beszélnék egy pár szót. A szor B az n-ediken, az felírható úgy, hogy A az n-ediken szer B az n-ediken, az A per B az n-ediken pedig úgy, hogy A az n-ediken per B az n-ediken, illetve van egy olyan lehetőség is, hogy a B az n-ediken fölviszik ugye a számlálóba, de akkor ugye a B az mínusz n-edikenre fog kerülni. Fontos kikötés, hogy az A plusz B az n-ediken az nem egyenlő A az n-edikennel plusz B az n-edikennel, itt nevezetes azonosságok fognak belépni, ezt majd a második témakörben tárgyaljuk. Végül szeretnék beszélni a kamatos kamatról és egyéb közgazdasági alkalmazásairól. A kamatos kamat az a gazdasági mennyiségek időbeli növekedésének leírására alkalmas képlet, mégpedig úgy néz ki, hogy van egy K-nagyságú tőkénk, P% éves kamatlábra berakjuk a bankba, ennél múlva kivehetünk K-szor, zárójelbe 1 plusz P per 100 az n-ediken nagyságú összeget, feltéve a kapott kamatot nem vesszük ki, és minden évben hozzáadódik az előző évi tőkéhez, továbbá a kamatot évente egyszer, évvégén írják jóvá. Ez az összefüggés bármely mennyiség több perióduson keresztül történő növekedésének leírására alkalmas. Illetve van még a gazdasági mennyiségek időbeli csökkenésének leírása, amikor a gazdasági mennyiség P%-kal csökken évente, ekkor n év múlva úgy néz ki a helyzet, hogy K-szor, zárójelbe 1 mínusz P per 100 az n-ediken összeg lesz. A legutolsó témakörünknél a számtani és mértani közép lesz. A számtani közép és a mértani középről mit kell tudni? Eleve a középérték számításról, hogy n darab szám, amely közül a legkisebbet mondjuk A minnek hívjuk, a legnagyobb szám meg az A max, akkor a középérték olyan C-szám, amely a minimum és a maximum közé fog esni, esetleg egyenlő velük. A számtani középnél, egyszerű számtani közép esetén az n darab szám összegének n-nel való osztását kapjuk, tehát látjuk A1-től n-ig összeadjuk és elosztjuk n-nel, ez felírható úgy, hogy szummázzuk, ez az összeadást jelenti, j egyenlő 1-től n-ig AJ, ugye AJ a helyi érték, a J index azt mutatja, és osztjuk n-nel. Például a dolgozaton az n darab hallgató által elért pontszámok átlaga. Súlyozott számtani közép. Úgy kapjuk meg, hogy az n darab szám súlyaikkal vett szorzatait összeadjuk, majd elosztjuk a súlyok összegével. Tehát lehet látni, W1-szer A1, ugye ez a súlyozott első tag, plusz a W2-ször A2, plusz, egészen a WN-szer AN-ig, ugye ez a súlyozott utolsó tag, per elosztjuk a súlyok összegével, ez is felírható szummázva, megfelelő ugye indexálással ellátva. És ugye ezt felírhatjuk úgy, vagy lehet ilyen példa, hogy az értékpapír portfólió hozama a benne foglalt értékpapírok hozamának súlyozott számtani átlaga, tehát ezt így számoljuk. Mértani közép. A mértani közép, az egyszerű mértani közép, az n darab szám szorzatának n-edik gyökeként kapjuk meg, tehát n-edik gyök alatt A1-szer A2-ször an, amely felírható úgy is, hogy n-edik gyök alatt ugye
pi a szorzás jelenti itt, j egyenlő 1-től n-ig, AJ, ugye a J az indexálást mutatja, hogy hányadik tagról van szó, tehát igazából ez azt jelenti megint, hogy összeszorozzuk 1-től n-ig az összes tagot, és n gyökét vesszük. Itt a példa, szintén egy értékpapír, n egymást követő évben elért hozamainak átlaga. Súlyozat mértani közép, n darab szám súlyozat mértani közepén azt a számot írjuk, azt az álszámot értjük, amelyet úgy kapunk, hogy az n darab szám súlyaikra emelt hatványait összeszorozzuk, majd ebből a súlyok összegének megfelelő gyököt vonunk. Tehát látjuk, hogy itt a gyökjel előtt összeadjuk a súlyokat, ez lesz a gyökjel előtt, és a gyökjel alatt pedig A1 a W1-ediken, szor A2 a W2-ediken, pont, egészen az AN a WN-edikenig. Ez azt jelenti, hogy ezeket összeszorozzuk, az a súlyozott hatvány, tehát a súlyozott álszám, a hatvány ugye fönt van a súlyok. Látjuk. Amit felírhatunk úgy is, hogy szumma, ugye J egyenlő 1-től n-ig WJ, ez lesz a gyökjel előtt, és a gyökjel alatt pedig pi, I egyenlő 1-től n-ig, tehát összeszorozzuk az összes AE a VJ-ediken úgy, hogy azt jelenti, hogy a J megfelelő index lesz, tehát A1-től egészen AN-ig súlyozva összeszorozzuk ugye a számokat. Köszönöm szépen a figyelmet, következik a második